A Mária Istenanyja kápolnában megrendezett Semmelweis napon összesen 9 egészségügyi dolgozót ismertek el lelkiismeretes és magas színvonalú munkájáért. Én január 1-e óta vagyok orvosigazgató, és hát ez azért számomra egy csomó feladatot adott ebbe az első fél évbe. Elég turbulens időket élünk, már az egészségügyben biztos, és hát ami a beszédemben is elhangzott, hogy napról napra rengeteg problémával szembesülünk, amit kezelni kell a működés érdekében, és hát ez bizony néha nem egyszerű. Az egyik legnagyobb problémánk az intézetünkben a humán erőforrás hiány, elsősorban szakorvos hiány, de hát ezt elmondhatom a régiónkra, de akár országos szinten is. Azt hiszem ez a médiában elég közismert. Sajnos hétről hétre kapunk híreket, hogy itt bezárt egy osztály, ott bezárt, mert átmenetileg legalábbis nem lehet a humán erőforrás hiány miatt működtetni. A Dombóvári Szent Lukács Kórház orvosigazgatója elmondta, hogy 2 orvos díjaztak a Semmelweis napi ünnepség keretein belül, egyikőjük dr. Mirosnyicsenko Szergej, aki 1998-ban került a Dombóvári Kórház kötelékébe. Dávid doktor, aki fülorgégész, hát 40 éve dolgozik az intézetben, és mindig megbízható, korrekt munkát végzett, és a kollegialitása sem hagyott maga után semmi kívánnivalót soha. Alapvetően őt ezért díjaztuk. Mirosnyicsenko Szergej doktort pedig hát a szakmai elhivatottsága miatt ő 2 szakvizsgával rendelkezik, sebészeti és traumatológiai szakvizsgával, és bizony, hát éppen az osztályunkon is a humán erőforrás hiány miatt többletterheket kell a dolgozóknak, a kollégáknak magukra vállalni, és ő ebben részt vesz szépen. A nézők, akik tulajdonképpen a betegeink lehetnek, bár ne legyenek soha, de ez sajnos soha nem lehet kizárni. A nézők felé csak az a kérésünk van, hogy megértéssel legyenek, mert nehéz valóban kevés személyzettel néha megoldani olyan problémákat, olyan ellátást, ami több személynek, több orvosnak, több ápolónak kellene. És ez esetleg időben várakozást okozhat, vagy valami elégedetlenséget, de higgyék el, hogy mindenki próbál megoldásokat találni, és az ellátást lelkiismeretesen elvégezni. Egy ember életét elsősorban az határozza meg, milyen tisztességgel, emberséggel, szakmai eredményekkel csinálja végig. Görgei Gábor idézettel kezdődött dr. Takács Andrea adjunktusi kinevezése. Most jelenleg ugye nagy terhelés van, tehát sokat kell dolgoznunk a sürgősségen is, a belgyógyászaton is, a krónikus belgyógyászaton is, és hát igyekszünk megoldani mindent, amit csak lehet. Az év kiváló tanulója kitüntető címet Lesták Eszter Boglárka vette át. Kicsit meg vagyok illetődve, de hát különösebben úgy jól érzem magam, örülök neki, hogy a tanárnő engem nevezett ki erre a díjra, és hát köszönöm mindenkinek. Anyukám és a mamám is egészségügyön belül dolgozott, és nekem is megtetszett ez a pálya, és erre az iskolára esett a választás, mivel ők biztosították Dombováron az egészségügyi pályát. Hát a műtőben belül szeretnék elhelyezkedni, és jelenleg a műtőasszisztensi tetszik a legjobban. A gyógyítás csapatmunka, melyhez kell lélek, segítő szándék, elkötelezettség és empátia.